Sziasztok, én Royboy vagyok, és ebben a videóban be fogom mutatni a középkategóriás PC-ket. Először is kezdjük a processzorral, amit én alacsony kategóriásnak tartottam. Az egy AMD X4 FX 4320 4 GHz processzor, 25 000 forint. A memóriából egy Kingston 8 2x4 GB DDR3-asat választottam. Szerintem bőven megfelel a kezdő kategóriának. 120 körül szeretnék kijönni a végén. Alaplapból egy Asus M5 A78L USB 3 alaplapot választottam, DDR 3-as. Nem fogyas sokat. Tápból egy Corsair VS 450 wattos tápot választottam. Szerintem bőven elegendő. Winchesterből egy Western Digital 1 terabájtos 5400 mAh SATA 3-as választottam, 15 000 forint. Videokártyával egy Schaffner Radeon RX 462 GB-os videokártyát választottam, és egy SSD-ből pedig egy Kingston 60 GB-os SATA 3-asat választottam. Ez lenne az alsó kategóriás. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!